Mondhatom, hogy én egy boldog ember vagyok, mert minden napot a barátaim között töltök. És ez a közösség, a rovás, ez egy életmód. Amióta eszemet tudom, én mindig rajzoltam, én mindig festettem, mindig valami képiségen törtem a fejemet. Amikor megpróbáltam a Pozsonyi Képzőművészeti Egyetemet, hát elsőre nem vettek fel. Ez klasszikus dolog volt, hiszen több mint 300 jelentkező volt akkor, majdnem 400, és csak néhány tízet vettek fel. Aztán következő éven megpróbáltam megint nem vettek fel. Aztán úgy gondoltam, hogy ez egy egész jó kis buli, mert egyhetesek voltak akkor a felvételik, a Talent Visual. Elvittek katonának, utána 2 év után megpróbáltam megint, és akkor már felvettek. Nem is nagyon akartam elhinni. De végül is a katonaságon is egyfolytában rajzoltam. Így egész könnyű életem volt, mert hordták hozzám az idősebb katonák a barátnőik fényképeit, hogy meg tudnám rajzolni, de ha lehet ruha nélkül. Tudom, nekem ez nem gond, meg tudom rajzolni. Hát rajzolni nem csak, hogy szerettem, én most is szeretek. Nekem a figura az egy elég fontos pont az életemben. Megpróbáltam visszavezetni, hogy ezek a furcsa alakjaim hol találhatók. Mert főleg mikor láttam a Képes Krónika illusztrációit, azok talán a leginkább rokonnak nevezhető rajzok, de nem ott. Én egy görög-katolikus családból származom, Torna-Horvátiban nőttem fel, apám oldaláról görög-katolikus is lennék, és ugye ezek a görög-katolikus templomok ikonosztászjai, festményei, meg ugye a liturgia az rettenetesen hosszú. És gyerekként én ezeket néztem, és valahogy belém ivódott ez az egész. Szóval, hogy lettem képzőművész, soha nem akartam más lenni, mindig is képzőművész akartam lenni. Aztán engem úgy nagyon nem izgattak sosem a megkötések, én valahogy ki akarom bontani azt a küldeményt, azt a fájlt, amire van programom, amit valahonnan a érzékeinken túli világból kapok valami információt. Engem sokan ilyen filozofikus beállítottságú embernek tartanak, akik jobban ismernek az ördög ügyvédjeként, mert én aztán igyekszem beleérezni magam az ellenségeim helyzetébe is, hogy megértsem, hogy miért tettek, vagy miért történt az a dolog, ami történt, meg ahogy történt. 89-ben az első évfolyam befejezése után a Somodi Művelődési Táborban, ott is folyton rajzoltam, és megállt mellettem Mensáros László, színművész, és ez egy változást hozott az életembe. Nem csak azért, hogy most megkért, hogy rajzoljam le őt, hanem hogy ahogy elbeszélgettünk, akkor másnap reggel már korán, vagy 5-kor felébresztett, egy átdorbézolt éjszaka után nehezemre esett, de felkeltem hozzá, hogy megy sétálni, hogy menjünk beszélgetni. És ezeken a beszélgetéseken ilyen nagyon érdekes dolgok, amik engem is mindig, vagyis a tudatalattimban valahol ott voltak, azzal foglalkozott, nekem pedig folyamatos déjà vu érzésem volt. Pedig nem olvastam azokat a könyveket, amikről ő beszélt.
Aztán ellátott ezekkel a könyvekkel, és én azóta megszűntem regényeket, meg szép irodalmat olvasni. Én azóta filozófiai könyveket bújok. Grafikaára jártam, Igor Rumanszky volt a mesterem, de valahogy nem azt mondom, hogy nem érdekelt a részkarc, az aquatinto, a mezzotinto, de valahogy én nagyobbá akartam dolgozni, jóval nagyobb méretekben, és azt mondta, hogy úgy látom, hogy te már a mestere vagy ennek a technikának, próbálj ki valami mást. Hogy ő támogat benne, hogy ha szobrászkodni akarok, vagy ha festeni, lehet, hogy az a legközelebb. És megpróbáltam a festést. És ugye a festésnél is úgy kezdődik a dolog, hogy az ember nagyon ritkán, tehát egy képzett festő fehér vászonra nem fest, hanem általában lealapozott, tehát sötét alapból indul a világos felé, tehát így dolgozik. És legelőször ugye felrajzolja ilyen félszáraz ecsettel a kompozíciót. Na és megmaradtam ennél, amit imprimitúrának hívnak. Itt is ezek a képek, amik itt vannak körülöttem, ezeket még tovább kellene festeni, újabb rétegeket rá, és akkor eljutnánk, de hova jutnánk el? A barokk művészetig? Mert azt hiszem, az volt a csúcs a szakmaiság terén, most nem a művészetről beszélek. Szóval úgy döntöttem, hogy én különben is grafikus vagyok, meghagyom a képeimet így ebben az imprimitúra állapotban. És hát először úgy kiakadtak rajta, kipakoláskor a Kolencsik, Wojciech Kolencsik volt akkor a mesterem. És azt mondta, hogy toljatok a grafická malba, hogy ez egy ilyen grafikus festmény. És erre én kapásból válaszoltam, amit a fiatalok ilyenkor szoktak. Nem azt, hogy de nekem ez így tetszik, hanem azt, hogy to je zámer, vagyis, hogy ez a szándék. Igen, ez a szándék? Akkor jó. És azóta valójában így fejezem ki magam. Ez lett az, ami úgy leginkább jellemző rám. A befejezetlen képiség.